Nem tudod, hol a sampon? Mit tudom én nem itt lakom. Hihetetlen mennyi emberiség, de hogy fogom a meg? A szüleid itt vannak? Igen, de nem itt laknak. Tracy rendelt el pizzát? Buzz rendelt. Elnézést, kisasszony. A magácska szülei itt vannak? A szüleim Párizsban laknak, sajnálom. Hello. Itthon vannak a szüleid? Igen, itthon. És itt laknak? Nem. Nem. Miért is laknának? Csupa gyerek? Ó, ne szülő! Valami ultramodern árvaház. Nem tudom, hogy kell bepakolni egy bőröndöt. Még soha életemben nem csináltam fárasztó. Ilyet. Igenis ezt hogy? Mondta. Mit mondtam? Azt mondtad, hogy Kevin fárasztó. Valami bőrön miatt jaj veszéke. Mit mondjak erre? Rázzam meg a kezét, hogy gratulálok, te agyalágyult? Nem vagyok agyalágyult! Igazán? Kevin szánalmas, hogy mindent másnak kell megcsinálni a helyetted. Ez bizony így van, Kevin. Zsibbadj el, te beképzett majom. Én még kicsi vagyok ahhoz, hogy bepakoljak egy bőrön. Remélem, nem csupa szemetet csomagoltál be, Jeff. Ne rögtess már te is! Nem tudod, mit kéne becsomagolnom? Már megmondta neked, Buzz. Pelenkát és cumit. Nem tudom, Kevin, miért ugrálsz annyit. Tudod jól, hogy anya majd becsomagol neked. Ahogy a franciák mondanák, te egy kis embiszil vagy. Micsoda? Bomba! Indul! Apropó, te majd a kihúzható ágyon alszol Fullerral. Ha iszik lefekvés előtt, éjjel tuti bepisil. Egy egész hadsereg szállta meg ezt a házat, és torkig vagyok velük! Ha nagy leszek, elköltözöm, és egyedül fogok élni! Halljátok? Egyedül fogok élni! Egyedül fogok!